Históriás ének Béres Józsefről, a Szent György lovagjai névre keresztelt kisvárdai csapat városuk egyik kiemelkedő alakját mutatta be az Értékes Barangolás című vetélkedő döntőjében. A többfordulós verseny célja, hogy a fiatalok megismerjék a magyar kultúra értékeit szűkebb és szélesebb pátriájukban. Még a tavalyi év karácsonya környékén, még akkor indult az online forduló, amelyre jó pár csapat jelentkezett innen a vármegyéből, több mint 60 csapat, és ezek közül az online forduló keretein belül kerültek ki azok a középdöntős csapatok, akik aztán most kora tavasszal három helyszínen, Kálós-Emlénben, Baktalórendházán és Nyíregyházán összemérhették a tudásukat, itt 3-3 általános és középiskolás csapat helyszínenként, és onnan a győztesek azok pedig bekerültek ide a vármegyeházára, arra a döntőre, ahol most is vagyunk, tehát itt is 3 általános és 3 középiskolás csapat összeméri az erejét, és nagyon örülünk annak, hogy úgy sikerült egyébként a középdöntőkbe a verseny, mindenki nagyon felkészült volt, de valahogy ide a megyei döntőbe mégis úgy alakult, hogy lényegében a vármegye minden térsége képviselteti magát. Könnyekkel küzdködve megtisztítjuk a hagymát. Ők a beregi vezérek a Tiszaszalkai Általános Iskolából. Kategóriájukban ők lettek a legjobbak. Igaz, szoros volt a verseny, az első és a harmadik helyezett között itt csak 3 pont volt a különbség. A változatos feladatok között volt, amelyik kisebb, és volt, amelyik nagyobb kihívást tartogatott a gyerekeknek. Nekem a totó volt a kedvenc feladatom, mert igazából azért az könnyű volt. A totó, az a legkönnyebb. A középiskolások között is a beregiek lettek a legeredményesebbek. A vásárosnaményi Lónyai Menyhért Baptista Technikum diákjai nem csak elméleti tudásukat bővítették az elmúlt hónapokban, hanem különleges, a térség egyik jellemző kulturális értékét bemutató tárgyakat is hoztak a versenyre. Van rajtam egy öv, ez is beregi keresztemes, valamint a fülbe való, ami epoxi gyantából készült, és ugye a nyaklánc, ez is. Ezeket mind ti készítették? Igen, mindet. A döntőbe jutott fiatalok értékes tárgynyereményekkel lettek gazdagabbak, a két kategória győztesei pedig az országos döntőben képviselik majd a vármegyét.